Ez 13 napos norvégiai hajóutunk harmadik része, ha nem láttad az első kettőt, azokkal kezd, mert eddig összesen 4000 kilométert tettünk meg vízen, áthaladtunk az északi sarkkörbe és gyönyörű helyeket látogattunk meg. Gerangert, a világ legszebb fjordját, Tromsøt, majd Honningsvåget, ahonnan még Európa legészaki pontjára, a Nordcape-re is eljutottunk. Utoljára pedig sokak szerint Norvégia legszebb városában, Ålesundban kötöttünk ki, innen folytatjuk most utunkat 3 újabb, csodaszép városba. Kikötünk Bergenben, amely gyönyörű, csak sajnos Európa egyik legesősebb városa, aztán Kristiansandban, egy sokszínű, de nagyon rendezett városban, és megéri végignézni a videót, mert Oslóval, a fővárossal fejezzük be, ami hát közel a tökéletes város. Hogy miért kiderül, ezért folytassuk is norvégiai kalandunk. Bergen is fjordok bejáratánál helyezkedik el, ezért a fjordok kapuja becenevet kapta. Egy olyan magas híd alatt megyünk, hogy még ez a hajó is elfér felette. Ezzel a híddal még szó szerint is olyan volt, mintha egy kapun mentünk volna be, hogy Bergenbe érjünk. Egész Európából Bergen az egyik legesősebb város, átlagban az évben 230 napon esik, erről gyorsan meg is győződtünk. Ez Norvégia második legnagyobb városa Osló után, hát a tegnapi Ålesundi eső semmiség volt a mai bergeni esőhöz képest, semmit nem látunk, ahogy kijöttünk a hajóból az első 10 lépés után csuromvizek voltunk, most vettünk egy jegyet ilyen hopon-hopon buszra, de ebből se látunk semmit, minden ablak vizes, párás, úgyhogy meglátjuk mennyit tudunk megnézni Bergenből. Itt vagyunk a halpiacon, mindenféle halat, rákot árulnak itt. Bergen amúgy nagyon híres erről, hogy a halakkal kereskednek. És amúgy Norvégia is nagyon híres a halkereskedéstől, az egyik legelső ország a világban a hal exportot tekintve. Bergen ikonikus színes faházairól híres, ezek egykori halászházak és Bryggenben, azaz a város kikötőjének a rakpartján helyezkednek el. Bryggen Európa egyik legrégebbi kikötője, és ez volt Norvégia legelső UNESCO világöröksége. A házak tényleg nagyon hangulatosak, és nem csak kívülről néztük meg őket. Most egy olyan utcán vagyunk, ahol eredeti régi halászházak vannak, és hátra lehet menni az udvarukba is. Nézzük meg a várost, és ezt lássuk. Hát ezt már láttam a Nordcape-en is. De nagyon akartuk látni Bergent felülről, és nem hagytuk annyiban a dolgot, mindent megtettünk azért, hogy a ködöt eltüntessük. Felszálló táncot, és nézzétek most! Eltűnt ez a köd, ami volt, egy kevés belőle, hogy itt a város, ott a kanál is, ott vannak a szép házak, és kész, ennyi volt, vissza is jött a köd. A ködeltüntetés csak részben működött, így lejöttünk a Flójen hegyről és a városban sétáltunk tovább, itt legalább már nem esett az eső. További nagyon szép utcákban, színes házak közt és zöld parkokban töltöttük el maradék időnket Bergenben. Szentfile a földtől. Annyira szépek ezek az utcák.
Szerencsére a nap második felében sokkal jobb idő lett, úgyhogy tudtunk sétálni a város utcáin. Nekem nagyon-nagyon tetszett a házak stílusa, és ezek a kis keskeny utcák, úgyhogy ez a nap is végül nagyon jól sült el. Utolsó előtti úti célunk Kristiansand volt, ez a legnagyobb város Norvégia déli részén, itt már az éghajlat is kicsit melegebb, sőt még homokos tengerpartjai is vannak. Megérkeztünk Kristiansandba, elég esik az eső, viszont kaptunk egy térképet a kikötőben, ahol ki van jelölve egy út az összes látnivaló körül, és most azt fogjuk végigkövetni. Először a parton sétáltunk nagyon rendezett utcákon és lakónegyedekben, ugyan itt van egy erőd is, amelynek 350 éves létezése óta egyetlen harcban 1807-ben egy napóleoni háborúban volt szerepe. Tovább sétálva pedig elértünk a város legszebb strandjához, de ebben az időben nem annyira volt hívogató. Az itt lévő modern lakónegyed is kifogástalanul szép és rendezett volt, csodás kilátással, egy öröm volt itt sétálni. Még mindig esett az eső, de egy kilátó felé vettük az irányt, hogy ehhez érjünk, egy gyönyörű erdős parkon is áthaladtunk. Eddigi sétánkat így kell elképzelni, nagyjából egy kört írtunk le, és újból a partra jutottunk, mert most a városhoz tartozó Odderoja szigetet látogattuk meg, ezt egy híd köti össze a szárazfölddel. A sziget nagyjából sziklás és erdős volt, kisebb öblökkel, és összességében egy nagyon szép látványt nyújtott. A szigetről visszasétáltunk a város halpiacára, a rakparton itt is a bergeniekhez hasonló színes faházak voltak. Délutánra kisütött a nap, úgyhogy végre igazán tudjuk élvezni a városnézést. A szigettel és a rakparttal teljes lett a sétánk, de érdemes megemlíteni, hogy Kristiansandban van Norvégia egyik legnépszerűbb turisztikai attrakciója, a Dyer Park, ami egy állatkert, vidámpark és akvapark egyben. Erre nyilván nem volt időnk, de az energiája és rendezettsége miatt nekem ez a város is nagyon tetszett. Itt vagyunk a 7. és egyben utolsó kikötőben, Oslóban, azaz Norvégia fővárosában. Nagyon kevés időnk van itt, 2:30 vissza kell érjünk a hajóra, viszont szerencsére nagyon szép az idő, úgyhogy próbálunk ez alatt a kevés idő alatt minél több mindent megnézni a fővárosból. Osló egy nagyon zöld és környezetbarát város, több mint 1 millió fa van a városi övezeten belül, és 2/3 erdők, parkok vagy tavak fedik. 2019-ben meg is kapta az Európa zöld fővárosa címet. A közlekedő autók 40%-a elektromos, ezzel az aránnyal első helyen vannak a világon, 2030-ig elérhetik a nullához közeli károsanyag kibocsátást és a teljesen megújuló energiaforrások használatát. És mindezt úgy, hogy Osló közben egy iparilag gyorsan fejlődő főváros. De ezektől függetlenül tény az, hogy nagyon kellemes volt sétálni az utcáin. Itt vagyunk az opera tetején, egy nagyon szép kilátón, látszanak a régi és új épületek, ahogy így össze vannak illesztve a városban, nagyon-nagyon szép.
nekem a legjobban a sok érdekes építésű épület tetszett, és persze az, hogy nagyon jó idő volt. Hihetetlen, hogy mennyire szép a táj. És visszaértünk Amsterdamba, úgyhogy lassan jár le a hajót. És itt vagyunk az utolsó esténken a hajón, és egy kicsit szomorúak vagyunk. Nagyon szép volt, de nagyon gyorsan eltelt. Sziasztok! Boom! Ennyit tartott norvégiai hajóútunk, és összességében nekünk nagyon-nagyon tetszett, úgy a természete, mint a városai csodálatosak voltak, és hát ennek a hajóútnak az volt egy előnye, hogy nagyon-nagyon szép volt az útvonala. Láttuk Gerangert, Norvégia legszebb fjordját, voltunk a Nordkeipen, azaz Európa legészakibb pontján, és más sok fontos városát is láttuk Norvégiának, mint például Oslót, Bergent vagy Ålesundot. Ugye ezeknek a hajóutaknak az az egyik hátránya, hogy csak parton levő városokat lehet megnézni, de hát ez Norvégia esetén nem akkora probléma, tényleg a látnivalók nagy része a parton is van, úgyhogy most Norvégiát egy hajóúttal látni tényleg tökéletes volt. Na de mindig az van, hogy ami nagyon jó, az drága is. Norvégia a harmadik legdrágább ország Európából, Svájc és Izland után, és ezt mi is aláírjuk, még egy másfeles üveg víz is több mint 1000 forint volt még a nagyobb bevásárlóközpontokban is, és ezért volt nagyon jó hajóúttal meglátogatni, mert így a szárazföldön semmit nem kellett költenünk, vagyis majdnem semmit, mert fejenként 80 eurót elköltöttünk, főleg belépőkre, és persze még volt a 130 eurós Nordkeipi buszos kirándulásunk, amit viszont a hajón fizettünk ki, ott foglaltuk le, és ott ezek mindig nagyon drágák. És átérve a hajótra érkezünk még egy-két videóval a fedélzeten töltött időnkről is, az is nagyon érdekes volt, amikor hosszabb távokat teszünk meg, akkor egész napot a vízen vagyunk, és volt időnk kipróbálni mindent a hajóról. Ezeket a luxushajókat úgy kell elképzelni, mint valami kisvárosokat. Nagyon sok tevékenység van, sportesemények, színház, medencék, és mindezeket mi is kipróbáltuk. Ugyanakkor még az nagyon jó ezeken a hajókon, hogy korlátlan étel van, akkor lehet enni, amikor akarsz, és amit akarsz, ezeket majd mind meg fogjuk nektek mutatni, sok más információval együtt. Például, hogy mennyibe kerül és mitől függ igazából az ár, de ezeket majd mind a következő videókban, úgyhogy iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le azokról sem, és persze, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok. Sziasztok!